Ebben a videóban bemutatom, hogy hogyan készítsünk terhelt parancsot a pályában. Először is töröljük ki ezekre nem lesz szükségünk, majd írjuk md help, ez a parancs, zárójel flyerit, vesszük parancs, és a parancs, kapcsolózárójel, és ide a műveletet. Ebből lehet kétfélét, lehet, vagy többfélét, lehet üzenetet küld a játékosnak, vagy lehet dialogban. Ebben a videóban mind a kettőt megmutatom. Először is send ilyen message-et, flyerit, vesszük, ide lehet írni a szöveget, bármit lehet írni, veszünk, és az a fontos, hogy a sor végét mindig zárjuk le egy pontos veszővel. Ezt meg lehet többszörösíteni, hogy két sorban írjam, megfogjuk, lemásoljuk, és leírjuk így. Ezt lezárjuk, kapcsolózárójellel, és na, akkor mutatom a dialógost. Így. És ide írjuk például help, vesző, ez dialogban van, stb. És ezt, hogy egymás alatt legyenek, per fordítva lehet egymás alá írni. Így például még per GTA, meg stb. Lehet sokat írni, ahogy akarjátok. Így lezárjuk, írunk, veszünk, rendben, és ezt is lezárjuk. Lezárjuk a kapcsolózárójellel, és leírjuk a lapán, van egy ilyen jel, kék jel, lássátok, minden, ezt megfogjuk, és bemásoljuk ide a végére. És így már működik. Sziasztok, ennyi lett volna a videó, remélem, hogy tetszett.